amikor megjelent a tesztautó naptárban a BMW 440i, nem mondom, hogy rögtön ugrottam egy hátraszaltót, hiszen hát tudom, hogy ez csak egy 3-as BMW kupé, mi lehet ebben érdekes, hát erre a platformra épül a sima 3-as szedán, a 3-as kombi, 3-as GT, van aztán a 4-es Grand Coupé, ami még szintén nem kupé, hiszen az is 5-ajtós, de az már jobban néz ki. És van ez, amelyiket végül, amikor megláttam, rájöttem, hogy valójában ez minden 3-as BMW-k ősanyja. Ez az, ami még abszolút úgy tökéletes, ahogy van, csak sajnos hát származnak belőle kicsit elfajzott fia. Tökéletes forma és váratlanul jól áll neki ez az élénk ratyikék. Nagyon jó, hogy ugye a 3-as BMW-knek ilyen úttúró orruk van, hogy van neki egy megjelenése, mégsem agresszív, de a legnagyobb kedvencem, hogy innen elindul ez a két él, és itt vesz egy kurflit a tükör, ezen komolyan mondom elaléltam, és akkor végig tudták húzni ezt a domborítást véges végig az autón, itt egy kicsit ráültetik még az egészet az útra, és itt szépen elenyésznek az élek, kicsit olyan az egész, mintha nem is lett volna forma tervezője, és az egészet álmában csinálta volna egy magára hagyott szélcsatorna. Viszonylag gyakori kérés, hogy el lehet-e menni egy Total Car forgatásra, hogy mikor van egy nyilvános Total Car forgatás, és erre én sosem mondok más, mint hogy minden Total Car forgatás nyilvános, csak semmi értelme végignézni egy Total Car forgatást, hiszen valami rettenetesen lélekölő robot megérkezünk, kipakolunk, akkor elkezdünk akkumulátorokat párosítani különböző eszközökkel, akkor ja Istenem, a gimbal meg van jedve valamitől, újra kell kalibrálni, ki kell egyensúlyozni, működik, nem működik, recseg a port, nem recseg a port, és ha már minden kész, akkor már csak egy 2 óra elkészülnek a külső képek, addig itt ácsorgunk, vakarózunk, megcsináljuk a külső száguldozást közúton, de azt nem lehet megnézni, hiszen ott éppen közúton száguldozunk, aztán megjön drónos Tomi, összeszereli a drónt, szóval én azt mondom, hogy teljesen értelmetlen, de a mai műsorban nem tudtuk lebeszélni őket, úgyhogy köszöntöm szeretettel 3 vendégünket, Áront, Diát és Biankát, akik hamarosan beülhetnek a 440i-be. Plusz még, ha már itt van, hogy mégis átélhesse a forgatások szépségét, Áront megkértük, hogy legyen operatőr. Nem még jól sikerül. Passziótok a forgatásokra járás? Persze, folyamatosan. Nekünk azt mondták, vezetni kell. Igen, tehát mi vezetni jöttünk. Hát, sajnos a BMW-nél van egy lista, hogy ki vezetheti. Hát és erre nagyon nehéz felkerülni. Csodálatos, tökéletes formátum úgy, ahogy van. Úgy érzem benne magam, mintha életem volna maga az egyszemélyes fókuszcsoport, akin belőtték az autót. Tehát beülök, és minden tökéletesen jó helyen van, és azt mondanám, hogy jó, egy hibája van, mint nagyon sok modern autónak, hogy nagyon előredől a fejtámla, és nyom, ebben hál' Isten normálisan beállítható az is. A 4-es kupé alapára 4 hengeres motorral, valami 12 millió, de azt egyszerűen őrültség megvenni, amikor ilyen is van, ez 16-ról indul, még 1 millió az M-pakett, ezekkel a per 35-ös gumikkal. Váratlan kedvencem, itt hátul, végre egy erős autón nincs kamu diffúzor. És hogy kerültetek ide? Volt valami pályázat? Hogy... Nem, egy versenyt nyertünk meg, és akkor lehetett jelentkezni.
és azt mondták tulajdonképpen, hogy egy tesztvezetésre. A Winkler Robival, azt is mond. Igen. És az automata? És automata. Hát a 8 fokozatú CETEF. Tapadása milyen amúgy? Jó, az első kör után. Gyártod a képet? Aha, ez nem tudom, hogy... Hát videózom folyamatosan. Jó. Benne van a fejem. Csak benne. 326 ló, én azt mondom, hogy nekem igazából sok ez a 326 ló, én 250-nel is nagyon jól tudom érezni magam, és hát oké, hogy ez is ilyen 5 másodperc körül van 0-100-on, az már a 30 millió fölötti ársáv az 5 másodperc alatti gyorsulás. De azt mondom, hogy meglepően jól tudja magát ezzel érezni az ember, még egy ilyen kicsit gokártos jellegű pályán is. Nyilván ez a 440i egy ilyen Hungaroringféle nagyobb pályára már egy kicsit vékony. Szóval oda egyenes kéne. Ezt tudja nagyon a BMW, hogy full kikapcsolt elektronikánál, állandóan mozgatja a seggét, és akkor az ember egy kicsit megijed, és úgy képzelő, hogy ó, Isten császár vagyok, megfogtam az autót, pedig valójában akkor is az autó fogdossa meg magát, és igazából mint a szándékosan rakosgat neki egy kicsit a seggét, megijesszen, és jól érezzem magam. Jó, a tesztvezetés! Te imádok vezetni. Vezetni én is, csak én nem így. Volna. Szóljatok, ha hányni kell, vagy ilyesmi. Már tudnám, hogy nincs, és már lehet, hogy lassan baj lesz. És Gyuláról jöttetek el? Igen. Aztán. Idefele jövett meg, hogy csináltál, akkor járni. Vagy biztos, hogy biztos. Igen. Még jó, hogy nem ettem. Bia, Bia, Áron, köszönjük a részvételt. Remélem megkívántátok, hogy máskor is 7000. Forgatásokat nézzetek meg. Remegő lábokkal kiszállt. Fogadjátok szeretettel a dedikált Bia. Bianca, Áron. Ez elég jó. Na, na. Na, ezt köszönjük szépen. Hát, igazán örömümre szolgált. Gyertek máskor is, nagyon érdekesek ezek a forgatások. Kellemesen élhetően rugózik, miközben ez egy határozottan feszes autó. Városban nagyon sokszor vagy az ember kicsit lelép a gázról, és akkor ez nem is a váltó hibája szerintem, ez a motor vezérlésé, hogy akkor egy kicsit bebólint előre. És ennyi benne a hiba az egész autóban összesen. Egyszerűen védhetetlen ez az autó úgy, ahogy van, gyakorlatilag semmire nem jó, tehát oké, hogy ezzel a 3 literes, 320 lóerős motorral akárhol lepadlózzuk, 160-ról ugorva élénken indul el, nagyon jó lett vele gyorsan menni, stb. Stb. De egy 3-as BMW-hez képest ugye, hát nem tud semmit, azt senki ne higgye, hogy ez 4 személyes, van hátul 2 ülés, de hát ott egy felnőtt nem fér el normálisan, szóval védhetetlen, nagyon kéne.